Hazánkban egyedülálló élőhely együttes és közvetlen környezete több mint 700 védett és fokozottan védett faj és 3 millió ember otthona. Egyetlen faj alkalmazkodjon a többi 700-hoz, vagy létezik más megoldás is? Duna-Ipoly Nemzeti Park, az ember árnyékában. Január van. A Duna felszínét jég borítja. Ritka mostanában az ilyen csípős hideg. Ám egy világvárosban ilyenkor sem áll meg az élet. Ilyenkor különös fajok is megjelennek a városi forgatag fölött. Mintha csak a Szent István bazilika egyik faragott kőszobra elevenedett volna meg. Évről évre itt tölti a telet egy vándor-sólyomtojó. A földkerekség leggyorsabb vadásza hosszú évtizedekre eltűnt hazánkból, az ezredforduló óta azonban ismét stabil fészkelőnek számít. A Börzsöny és a Visegrádi-hegység kiterjedt erdőségei ilyenkor télen a nagyváros közelsége ellenére is szinte háborítatlanok. Ám a látszat csal. Van, akit éppen ez a háborítatlanság vonz. A vadon mélyére merészkedő természetvédelmi szakemberek ilyenkor bukkanhatnak legkönnyebben a ritka, rejtőzködő ragadozók, a vadmacska, a farkas vagy éppen a hiúz nyomára. Az elmúlt években a természetvédelemnek köszönhetően a Börzsöny érintetlen erdőségei szinte tálcán kínálkoztak a korábban innen kipusztult nagyragadozók visszatelepülésére. Megpillantani őket szinte lehetetlen, de nyomaik és az elejtett préda maradéka a szakember számára sok mindent elárulnak. Télen az ártéri erdőben is csend honol. Ám a nyomok arról árulkodnak, hogy a 2 milliós világváros közvetlen szomszédságában épült hódvárat ilyenkor is lakják. A keményebb, fajos teleken a vízimadarak is gyakran behúzódnak a fővárosba, és mártóznak meg a parkok termálvizes tavaiban. A Rózsadomb lábánál a Malomtó még télen is zöldel. Az innen nyíló Molnár János barlang járatrendszerét télen-nyáron 22-23 Celsius fokos termálvíz tölti ki, a járatok nagy része még most is felderítésre vár. A világon egyedülálló budai termálkarszt barlangjainak kialakításában a világhírű budapesti gyógyfürdőket is tápláló termálvíz játszotta a főszerepet. Budapest az egyetlen főváros a világon, amely alatt látogatható barlangok vannak. A Józsefhegyi barlangban található a világ legnagyobb hévízes eredetű barlangterme, a Kinizsi pályaudvar. A sehol másutt nem látható kristálycsodák között könnyen megfeledkezhetünk arról, hogy valójában egy 2 milliós metropolisz alatt sétálunk. A Pilis számos barlangjában és a Börzsöny felhagyott bányatáróiban telelnek át egyes lepkefajok, mint például a vörös csipkés bagoly. A barlangokba télire behúzódó állatok testfelületén rövid idő alatt lecsapódik a pára.
A barlangok legjelentősebb állattani értékét az itt szaporodó, illetve telelő denevérek jelentik. A hazai fajok zöme előfordul itt. Amint gyengül a tél fagyos szorítása, a vándorsolyom nászajándékkal kedveskedik a tojónak a kiválasztott sziklaperemen. Számukra megkezdődik a nászidőszak. Rügyfakadás idején különleges nap virrad az uráli bagoly családra. A fiókák ma nekilendülnek felfedezni a környező világot. A Börzsöny zárt erdeinek tucatnyi kihelyezett költőládájában több pár is fészkel. Ez a bagolyfaj nagyon vehemensen védelmezi fiókáit, ha kell, akár az embert is megtámadja. Most viszont teljes a nyugalom. Az erdő talaját borító virágszőnyeg kétségtelenül a tavasz beköszöntét jelzi. A Pilisben jellemző középhegységi szubmontán bükkösök és gyertyános tölgyesek érdekes növényfajoknak adnak otthont. A piroslohunyor itt éri el elterjedési területének nyugati határát. A félszáraz gyepek, sziklagyepek jellemző védett növénye a meleg déli lejtőket kedvelő fekete kökörcsin. A hóolvadás és a tavaszi esőzések életre keltik a nyáron sokszor kiszáradt hegyi patakokat. A kristálytiszta vízi patakokban számos hal és ízelt lábú faj találja meg élőhelyét. A halfauna legértékesebb tagja, a kárpáti márna is a sebesebb sodrású vizek lakója, de a domolykó, a fenékjáró küllő és a kövicsík is gyakori. A hegyvidékek völgyeiben lerohanó patakok vize előbb-utóbb a Dunában köt ki. A településekkel és mezőgazdasági területekkel tarkított Dunai ártér valódi zöld folyosó szerepét tölti be. Szélessége ugyan csekély, ám hosszúsága sok 10 kilométerekbe mérhető, fennmaradása a folyó mentén élő vadvilág számára létkérdés. Az ártéri erdő szinte érintetlennek tűnik, a vízimadarak, különösen a récék valóságos paradicsoma. Az erdő idősebb fáinak odúi a nagy fakopáncs fiókáit rejtik, az ártéri réteken pedig a mocsári nőszirom virít. A Duna igen forgalmas vízisztráda, ennek ellenére vannak, akiket ez egyáltalán nem zavar. Az elmúlt évtizedekben tökéletesen alkalmazkodtak az ember jelenlétéhez. Kirágott fák, halomba hordott gajjak, ezekkel a jellegzetes nyomokkal szinte bárhol találkozhatunk a folyópart mentén. A hód, akárcsak az ember, hatalmas lakhelyet épít magának. Ez a hódvár közel 2 méter magas és Tahitót falu határában egy kedvelt horgászhely közelében található. Tavasszal már a fiatal hódok egyedül is kimerészkednek táplálkozni. A hódok populációja az elmúlt években jelentősen megnövekedett, és ma már a Nemzeti Park területén, akár a kisebb patakok mentén is megtalálhatjuk őket, sőt, a főváros zöld övezetéig is bemerészkednek. A város közelsége egyáltalán nem zavarja a hódokat. Sokszor nappal is megpillanthatjuk az amúgy leginkább éjszaka aktív állatokat. Persze éjszaka nem csak a hódok aktívak.
A főváros budai oldalán olykor mindennapos, pontosabban minden éjszakás látvány a kukázó, bandázó rókacsalád. Tavasszal már nem csak a szülők, hanem a rókakölykök is versengenek a kukák incsiklandozó tartalmáért. De nem csak a rókák alkalmazkodnak a városi környezet adta lehetőségekhez. Egy 10 emeletes ház legfelső emeletén vörös vércse fiókák ébredeznek. A szülők évről évre egy balkonládát választanak költőhelyül a betonrengetegben. Az ablakpárkány tökéletesen helyettesíti a természetben használt sziklapárkányt. A szülők felváltva etetik a fiókákat, naponta többször is fordulnak, hogy a mindig éhes 4 fiókát megetessék. Ember és vadállat együttélése akár harmonikus is lehet, amint azt a lakótelep parkjának fáin fészkelő erdei fülesboglyok is bizonyítják. A vörösvércsék táplálékokért a város határában lévő mezőkre, rétekre repülnek ki. Tavasz végére a sziklapárkányon fészkelő vándorsolyom család fiókái is lassan felcseperednek. A pilisi solymok fiókái már a szárnyaikat próbálgatják. Noha a szülők ilyenkor még gondosan vigyáznak a fiókákra, naponta többször ők is kirepülnek a védett területekről táplálékért, sokszor éppen a városok közelében lévő nyílt mezőkre és rétekre. A mi pilisi ismerőseink is előszeretettel vadásznak Esztergom környékén. A Nemzeti Park területén az erdészeti gazdálkodók fokozatosan állnak át az örökerdő gazdálkodásra. Az örökerdőben többféle fajú és korú faj él együtt, hiszen az örökerdő gazdálkodás alapelve tiltja a tar- és a végvágást. Ennek köszönhetően hatékonyan megőrizhető az erdők biodiverzitása, miközben az ilyen erdők ellenállóbbak a klímaváltozás negatív hatásaival szemben is. Természetesen nem csak a madarak számára fontos egy egészséges erdő megőrzése. A kis Apolló lepke imágói április közepétől június végéig a hegy- és dombvidékek nedves rétjein, kaszálóin rajzanak. Ez a május-június környékén virágzó törpecserje igazi világritkaság. A pilisi-len teljes világállománya a Budai Tájvédelmi Körzet Szénások hegycsoportjában fordul csak elő. A túraösvények menti erdőszéli pocsolyákban kétértűek növekednek. Többségükben békák ivadékai, de olykor foltos szalamandra és tarajos gőtelárvák is felbukkannak. Alkonyatkor vadászó denevérek röbdösnek a patak fölött, majd megindul a nyár eleji esték egyik legszebb természeti látványossága, a Szent János bogárrajzás. Az utóbbi években a meleg augusztusi estéken egy másik rajzás is megkezdődik. Egy a Dunán és mellékfolyóin honos kérészfaj, a dunavirág évtizedekre eltűnt a vízszennyezettsége miatt. Visszatérése a vízminőség egyértelmű javulására utal. Ám úgy tűnik, a faj hosszú távú fennmaradásához a tiszta víz önmagában nem lesz elegendő. A hidak mesterséges fényei a rajzó nőstényeket magukhoz vonzzák, így petéiket a víz helyett a hidakra rakják, ahol azok kiszáradva elpusztulnak.
A nyár végi, szeptember elejé aszályjelei jól láthatóak. Homokzátonyok tarkítják a folyót. A sokak által kedvelt és látogatott Szentendrei sziget északi végéből ilyenkor akár sok száz méter is felszínre kerülhet. A Nemzeti Park kulturális történelmi értékei közül a várak, várromok a legkedveltebb kirándulási célpontok között szerepelnek, látványuk kétségtelenül ősszel a legfestőibb. A vadvilág és a városi környezet közeli találkozására talán az egész kontinensen nincs szemléletesebb példa, mint a tatai Öregtavon évente zajló vadlúd sokadalom. A félénk madárként ismert vadludak tízezrei a város szívében szinte testközelből figyelhetők meg. Reggeli ki- és esti behúzásukra minden évben több ezer ember kíváncsi. Az örök dilemma: ember vagy természet, befogadás vagy elüldözés, menekülés vagy harmonikus együttélés. A Duna-Ipoly Nemzeti Park már választott. És önök?